gondolom ez mindig öröm számára, hogy a fiatalok is kezdenek versenyezni, hiszen bennük van a jövő. Nem csak hogy a fiatalok, mert a fiatalokat nagyon szeretjük, hanem hogy ilyen sok helyről jönnek ide, és hogy új sejtek alakulnak, például a Kiskunyvélegyházán is alakult egy új egyesület, és itt is vannak más már tornászok. De nagyon fontos sportág a torna számunkra, és ezt mindenhol megpróbáljuk előtérbe hozni, hogy mennyi mindent tud adni a torna a gyerekeknek, és hogy nagyon fontos az, hogy szép mozgású, jó tartású, jó közösségben levő gyereke legyen, és itt látszik is. Tehát itt a külsejüktől kezdve, mutattam is a polgármester úrnak a testtartással, ahogy ezek a gyerekek mennek, ez nagyon fontos. A másik rész, hogy azért is nagyon fontos, mert be fogjuk őket vonzani egy olyan központi elképzelésbe, hogy az utánpótlás képzésben, az oktatásra, a továbbképzésekre, a helyi továbbképzésre van egy csodálatos emberünk, aki a magyar válogatott tagja volt, Lukács József, aki járja így az országot, és mindenhol egy-két napot, egy hetet eltölt, akár többször is egy évben visszatér, és ad egy olyan alapot mindenkinek, hogy milyen úton kell járni, hogy egyformán tornázzanak, már egyformán szinten. És hát ezek mindegy nagyon-nagyon jó érzést adnak az embernek, és most az, hogy itt több mint 100 gyerek idejött és itt versenyez egy helyen, és így alakult egy ilyen verseny, ezért nagyon hálás vagyok és nagyon meghatott vagyok. Nagyon nehéz helyzetben vagyunk úgy, hogy nagyon sok sebünk van, nagyon sok helyen szűnt meg a torna, viszont most egyre több helyen, ugye kaptunk egy óriási lehetőséget, a kiemelt sportágak közé tartozik a torna is, és mindenkit megpróbálunk bevonni. Ez azt jelenti, hogy egy olyan központosítást fogunk megoldani, hogy mindenki, ha egy olyan tehetség van valahol vidéken, ahol ugye nem tudják tovább vinni, mert szivacs, gödör és egyéb szerek hiánya esetén, akkor meg lesznek a régiós központok, és a régiós központok után pedig a központok. Minden tornát szerető edzőre valamilyen kapcsolatot ki fogunk alakítani. Ez a versenylátogatástól kezdve, a továbbképzésig, a szerek segítésétől kezdve, iskolába, továbbképzések, edzőképzésekben például a Tornaszövetség kifizeti az edzőképzésnek a felét. Tehát sok minden dolog van, amivel előre haladunk, vagy mondok egy példát, a torna visszakerült a sporttelevíziókba. Egyre több film jelenik meg, versenyeket közvetítenek, szakosztályokat mutatnak be, tehát nagyon sokrétű a feladatunk, és nagyon bízom benne, hogy ez a sok kis versenyző öröm lesz nekünk is, hogy nézi őket, de nekik is öröm lesz, hogy egy olyan nagy társadalom, torna társadalma tartoznak, amelyik gondoskodik róluk. Túl vagyunk a szervezésen, nagyon fárasztó volt, de azt gondolom, hogy nagyon jól sikerült. Bizakodó vagyok a folytatással kapcsolatban is. Nagyon sokat dolgoztunk azon, hogy a forgatókönyvet pontosan kidolgozzuk. Mivel nagyon sok csapat van, és a tornászoknak nagyon sok bemelegítési időt is kell biztosítani, ezért két helyszínen felállítottuk a szereket. Párhuzamosan megy a melegítés és a szólítás, hogy folyamatos legyen a verseny. 22 évig tornáztam, és pályafutásom egyik legszebb ilyen, de Kiskunfélegyházához kötődik. 2001-ben megnyerte a nemzetközi Tulip Péter nemzetközi emlékversenyt, és innen jött az ötlet, mert sajnos ez a verseny elhalt, most már nem rendezik meg itt Félegyházán, és szerettem volna újraéleszteni a tornát itt Kiskunfélegyházán. Nagyon fontos az utánpótlás a jövő szempontjából. Igen, én is így látom, ezért terve van még egy toborzás is, minél több fiatalt, óvodást és első osztályos gyerekeket szeretnék elindítani a jövőben.